Itt a változás szele. Érzitek? Minden pillanat változik. Minden pillanat más. Dimenziók milliárdjai. Életek, élethelyzetek. Érzések, érzelmek, gondolatok folyamatosan változnak. Mindig más, mindig új. Mindig a legfrissebb. Mindig minden változik kívül, és még belül is. Mi az, ami állandó? Ki az, aki állandó? Itt a változás szele. Engedd meg, hogy változzon minden. Engedd meg, hogy dolgok, emberek, élethelyzetek megjelenjenek, változzanak, eltűnjenek. Amit átélsz, az változik. Az, aki ezt a szelet tapasztalja, a változás szelét, az nem változik. Változatlanul itt van, változatlanul szemtanúja mindennek. Az, aki te vagy, az nem megy sehová. Az, aki te vagy, annak minden jó úgy, ahogy van. Azért, mert nem arra figyel, hogy mi hogyan van. Nem úgy, mint te. Te folyamatosan nézed, hogy hogyan vagy, hogyan van a környezeted, hogyan vannak a többiek. Figyeled, hogy mi, ami minden változik. Próbálod megragadni az állandót a változóban. Nem fog menni. Eddig csak egy egész életen keresztül próbáltad megragadni azt, amit szeretnél. És ez azért van, mert valójában nem vagy tisztában azzal, hogy mit szeretnél. Szeretnél szép tárgyakat, szeretnél kényelmes életkörülményeket, szeretnél boldog kapcsolatokat, szeretnéd elfogadni önmagad, szeretnél sikeres lenni, szeretnél egy csomó mindent. Ugyanis az elméd meg van róla győződve, hogy ha ezeket elérted, akkor megnyugodhat, akkor nem kell, hogy foglalkozzon semmi ilyennel, és élvezheti a pillanatot. Az elméd soha nem fog élvezni a pillanatot. Amikor élvezed a pillanatot, akkor azt nem az elméd teszi ugyanis. Az elméd ugyanis mindig csak mérlegelésre képes. Az elméd csak kombinálni tud, stratégiázni, manipulálni, elfedni dolgokat, kiemelni dolgokat, megmásítani dolgokat, pedig a változás szele itt van. Akármit csinál az elméd. Nem fogja tudni megrögzíteni azt a pillanatot, amiben jól érezheti magát, és nem fogja tudni az összes többi körülményt kisöpregetni az életéből, mert nem ezáltal változik a körülmény, hogy te az elméddel mit logikázol. És nem azáltal leszel boldog, hogy ezeket a körülményeket logikázással megváltoztattad. Mert a valódi boldogság az nem függ ezektől. És igen, tudom, már hallottad. Azt tudod, hogy nem a körülményektől függ az, hogy érzed magad, akkor mégis hogyan van az, hogy mégis azon erőlködsz nap, mint nap, hogy ezek a körülmények megváltozzanak. Vagy ha már nagyon spirituálisnak érzed magadat, úgy érzed, hogy már ébredezel, akkor lehet, hogy azt mondod, hogy jó, akkor nem foglalkozunk a körülményekkel, hanem helyette arra figyelek, hogy itt belül minden rendben legyen, és folyamatosan ezeket próbálod megváltoztatni. Ez még mindig a körülményekhez tartozik. Ez még mindig a külvilág, akkor is, hogyha testeden belül érzékeled.
A tudatosság nincs sem a testen belül, sem kívül, illetve mindenhol. Ez az egész fizikai lét a tudatosságon belül zajlik. Tehát azáltal, hogy változtatgatod a külvilágot, és hogy változtatgatod a belső világodat, a működésedet próbálod megrendszerezni, rendbe tenni, és egy új letisztult rendszert létrehozni, az nem fog sikerre vinni. Abból a szempontból, hogy megtaláld ezt a nyugalmat. Mert a belső nyugalom az nem belül van. Igen, jó, hogy befelé figyelj, hogy észrevedd, hogy a külvilágnak a változásai nem tudnak rád hatni. És az, hogy befelé figyelj, az nem is azt jelenti, hogy kezdj el foglalkozni a belül zajló dolgokkal. Az azt jelenti, hogy kezd el meglátni, hogy azoktól függetlenül mi az, ami folyamatosan jelen van. Mi az, ami nem változik között a sok változó dolog között. Mi az, amit mindegy, hogy milyen helyzetben vagy, mindegy, hogy mit teszel, mindegy, hogy érzed magad, mindegy, hogy mit gondolsz, mindegy, hogy mi vetsz körül, mindig ugyanaz. És mondhatod, hogy igen, leülök meditálni, és megnézem, hogy ki meditál. Hogy fogsz ehhez hozzá? Megkérdeznéd, hogy igen, akkor hogy kell csinálni, mondd meg. Nincsen hogyanja. Egyszerűen leülsz, és megfigyeled, hogy ki az, aki meditál. Csak hogy, amikor azt várod, hogy majd erre kapsz egy egyértelmű választ, amikor azt várod, hogy majd meglátsz valakit, aki nem te vagy aki neked egy másfajta verziód, vagy amikor azt mondod, vagy amikor azt várod, hogy meglátod a fényt, vagy meglátsz bármilyen egyéb elképzelt dolgot, bármilyen egyéb elképzelt lényt, akkor csak félrevezeted magad. Akit szeretnél meglátni, aki a változatlan ebben a nagy változó világban, annak nincsenek olyan tulajdonságai, mint ezeknek a változó dolgoknak. Egy tulajdonság, egy jellemző elhatárol mindig valamit az összes többitől. Ha meg tudom fogalmazni, az valamihez képes van, úgy, mint a világos és a sötét. Úgy, mint a kicsi és a nagy. Ha te meg tudod fogalmazni, hogy a te végtelen önmagad meddig tart, akkor ez nem az. A legjobb az, hogyha azt mondod, hogy szavakba sem tudod foglalni. Akkor jársz legközelebb az igazsághoz. A változás szele mindig itt van. És amikor meditációban, vagy spontán módon megtapasztalod, hogy valódi önmagad valóban határtalan és valóban állandó, nem függ tértől és időtől. Mivel a változás az folyamatos, ne akard megragadni. Valódi önmagad megtapasztalása és folyamatos tapasztalása az nem egy statikus, nem egy fix dolog. Állandó, igen, állandóan jelen van. Az egyedüli dolog, amit meg lehet fogalmazni, valószínűleg a jelenlét, a vanás, a létezés. De az, ami történik körülötted, ami történik benned, ezek a folyamatok része ennek az állandónak. Ez az állandó a változást elfogadja, hiszen természetesnek, hiszen mindig minden változik. Ez egy állandó változás. Ha megpillantod valódi önmagadat, akkor ne keresd meg benne a fix pontot, mert nincs. A létezésnek része a változás. Az állandóságnak része a változás. És a változás szele újból meg újból feltámad. És újból meg újból új élethelyzeteket hoz létre. Újból és újból új tapasztalatokat hoz. Óriási öröm maga az állandóság. Állandó öröm.
de nem statikus, nem ugyanaz. Mindig más. Nem lehet sem megragadni, sem visszamenni az állandósághoz. Ha már megtapasztaltad a pillanat szépségét, ne akarj hozzá visszamenni. Szemléld meg, hogy ki az, aki szemléli. Ha te vagy életedben az állandó, nem a tested, elméd, vagy élettörténeted, hanem az, aki mindezeket magáénak tudhatja. Ha te vagy az állandó, akkor önmagadat kell megfigyelni. Az állandóság minden körülmények között állandó. Az állandóság minden érzelem között állandó. Ha jól érzed magad, ha rosszul érzed magad, az állandóság állandó. Az élet állandó körforgása is egy természetes része ennek a földi valóságnak. Ha próbálod lelassítani az öregedést, ha próbálod megelőzni a bajokat, azzal nem biztos, hogy eredményt fogsz elérni. A változást a pozitív irányba akkor tudod leginkább meghozni, ha már nem érzed azt, hogy függsz tőlük. Akkor a változás természetes megmozdulásaidnak a része. A változatlanban elidőzni. Úgy lehet, ha nem érint meg a változó. Időzzel a változatlanban, és meglátod. Ne akarj mindig valahová elérni, ne akarj mindig valamit megvalósítani, ne akarj mindig előrébb lenni, mint ahol vagy. Figyeld meg, ami most van. Hagyd, hogy minden változzon. Minden pillanatban engedd tovább a gondolatot. És ezt a gondolatot is. És ezt a gondolatot is engedd tovább. Mert a változás szele, az változatlanul állandó.